hogyan készítsünk hajápoló, hajnövesztő szert, ezért vagyok ebbe a szexi kis sapkába, és megmutatom, hogy készítsük. Most már megmostam a hajamat, és akkor mindjárt jövünk is a videóval, de előtte Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom az élet testi, lelki, szellemi dolgaival, hogy ez jobbá váljon magam és a környezetem számára. És akkor mindjárt bele is vágunk a receptbe, de előtte elmondom, hogy itt mindjárt megcsináljuk ezt a rozmaring teás lemmagból készülő csodát. Itt is van, ez a kertünkben nőtt, mert elültettük, és akkor így lett csomó kis új hajtás, úgyhogy van most friss még a fagyok előtt levágtam, és fogunk használni egész lemmagot. Nagyon fontos, hogy egésznek kell lennie, tehát nem mőröljük meg, mert így jön le belőle, for belőle egy ilyen zselés, nem annyira gusztusos anyag, viszont nagyon jó a hajra, a hajhagymára, a fejbőrnek, a hajszálaknak gyógyítja, illetve serkenti a hajnövekedést. A rozmaringból pedig egy ilyen erős főzetet fogunk készíteni, és az pedig azért lesz jó, mert a rozmaring egy csodaszer is, szintén a hajra, a fejbőrre, és az egész fejünkre, mármint így a fejbőrre, hajra, skalprész, hajhagymákra, mindenre. Serkenti a hajnövekedést, begyógyítja a hajhagymákat, hogyha valami ott nem volt jó, mert erről majd ejtek még egy pár szót, hogy a hajhullás az mitől lehet. Ez külön egy téma, és elég érintett vagyok benne. Úgyhogy amiből egyből ki lehet térni a hormonrendszerre, na de nem csacsogok tovább, a lényeg az, hogy mindjárt belevágunk a recept elkészítésébe. Az még fontos, hogy gyere velem végig a videóba, mert kiszámíthatatlan, hogy mikor jut eszembe valami tipp, trükk, úgyhogy érdemes végignézni, mert elszórva spontán módon jutnak eszembe az ilyen kincsek, okosságok, amiket én ugye most már lassan, na mindegy, szóval elég sok éve gyűjtögetek, meg tanulom, ugye 2007 nem most volt, sőt, közelebb vagyunk a 2027-hez, úgyhogy elég sok energiám van ebbe benne, és hát itt a buksiba is elég sok minden van már, amiről egyébként csak onnan veszek, onnan tudom, hogy visszajelzitek nekem, meg mások is, hogy úristen, minden videó tele van ilyen ügyes, kis praktikus dolgokkal, aminek egyszerűnek is kell lennie. Szóval, na, mindjárt akkor készítjük is. Na, mutatom is, hogy mire lesz szükség, aztán gyorsan meg is csináljuk. Szükségünk lesz ugye lemmagra, feldaraboltam a rozmaringot, egy jó szűrőre, amivel majd át fogjuk szűrni, és gyakorlatilag már indíthatjuk is. Felforraljuk a vizet, és kicsit rágyorsítok, és amikor belerakjuk ha már forr, akkor belerakjuk a rozmaringot, hogyha nem friss a rozmaring. Ha nincsen friss fűszered, akkor jó a szárított is, plusz egy evőkanállal kell akkor beletenni a szárítottból. Most visszaveszem, meg le is fogom fedni. Most ebben fogom lefedni. Szóval a lényeg az, hogy először csinálunk egy rozmaring teát, és aztán utána pedig abba fel fogjuk főzni a lemmagot. Felforrt a vízünk, úgyhogy bele is tesszük a rozmaringot, és amíg ez itt fordogál, mert ugye hát gyakorlatilag ez egy jó erős főzet lesz, majd most már forr, úgyhogy a 14-esről le fogom venni, de úgy, hogy még szépen forjon. Ugye említettem, hogy ez házi rozmaring, de gyakorlatilag, hogyha nem házit veszel, akkor érdemes átmosni. Én is átmostam, de hogy akkor így ezzel a lemosó, ahogy a gyümölcsöket, zöldségeket mossuk le. Úgyhogy szépen ez itt most, mindjárt megnézem hány óra van, 16. Most csináljuk meg a lemmagnak a főzővizét, hogyha sok elforr, akkor majd fogok hozzáönteni. Miközben forr a rozmaring, miközben készül a rozmaring tea, ugye?
forr a vízbe. Közben gondoltam, beszélnünk kell a hajhullás okairól, mert ugye, hogyha azt nem szüntetjük meg a hajhullás okait, akkor, hát akkor újra és újra elő fog jönni. Tehát most a teljesség igénye nélkül hormonális probléma is lehet a háttérben, akkor emésztőrendszeri probléma is lehet, amikor túl sok ilyen olajos magat viszünk be, és akkor a bőrünk túl sok fagyút termel, ezért egyszerűen a haj csak így kicsúszik. Én is, a stressz és a hormon is érintett engem, úgyhogy meg emésztőrendszeri problémám is volt, ugye 2021-ben, amikor hazajöttem. Ez egy tervezett hazajövetel volt, ugye 10 évet éltünk kint a volt párommal, Petivel, és ővele a 20-as éveimtől voltam, vagy 20-as éveinktől voltunk egy pár, és ez egy nagyon nehéz döntés volt, és hosszasan készítettük elő a hazajövetelemet, ez a Covid időszakára esett, és de amikor hazajöttem, akkor mégiscsak mélypontra kerültem, úgyhogy körülbelül úgy, ahogy hát a rákosoknak, vagy a nagyon betegeknek egyszerűen 2/3 hajam így kijött. Úgyhogy gyorsan, amikor én ezt így észrevettem, és rájöttem, hogy ez így nagyon nem normális, hogy egy kis kozmetikai szemetest egy hét alatt teleraktam a hajammal, akkor rájöttem arra, hogy ennek felesett tréfa, úgyhogy utána mentem, ugye nálam a hormon is játszott, a stressz az nagyon, és akkor így szépen elkezdtem mindegyiknek utána nézni, és hogyha azt mindenképpen írjátok meg, hogyha érdekel ennek hogyan találtam meg az igazi szerelmemet, és hogy volt ez a különböző fázisok, 3 fázisra osztható ez az életszakasz, amíg végül is nagyon tudatosan szívből megteremtettem mostanra, vagy nem mostanra, hanem amikor hazajöttem, utána nem sokra rá megtaláltuk Árpival egymást, és ebből igazán nagyon szép és bizsergő szerelem lett. Erről nem beszéltem eddig, de gondoltam, hogyha érdekel, és megírjátok a komment szekcióba, hogy ezt az életutat, amit nem nagyon belemenve, hogy ne menjek ne legyen nagyon drámai, közben ránéztem a rozmarin teára, az illatát már érzem, nagyon finom, intenzív rozmarin illat van itt mindenhol. Szóval írjátok meg a komment szekcióba, hogy érdekes-e ez a téma, hogy hogyan jutottam el odáig, hogy 20 éves korunktól a Petivel együtt voltunk, és elsősorban én döntöttem úgy, de együtt szépen szétváltunk, és mai napig is szeretettel vagyunk egymás irányába, meg segítjük egymást, ha arról van szó. Úgyhogy ez egy nagyon intelligens és nagyon érett elválás volt, ami láthatóan szükséges volt, mert mind a ketten azóta már mi is boldogok voltunk, csak nem mint férfi-női minőségben. De nem szaladok előre, szóval, hogyha megírjátok, hogy erről beszéljek, akkor majd beszélek erről részletesebben is. Most visszatérünk a hajhullásra, tehát van stressz, hormon, étkezés, kemikália, akár az, amit megeszünk, akár az, ami a hajunkkal csinálunk, tehát fizikai károsodás. Ugye most már nagyon jó alternatív szerek vannak, nem ezek a régi szerek, tehát most már sok ilyen bio, vegán hajfestékek vannak, meg humánusabb megoldások, ami annyira nem károsítja, vagy egyáltalán nem károsítja a hajat. Szóval a szódium-lauri szulfátot azt mindenképpen kerülni kell, akár hajsampon, akár fogkrém vagy tusfürdő, ugyanis az csak a habzást fokoz, tehát az egy habzó anyagot képez, hogy maga az egy habzást segítő anyag, és erre semmi szükség
pláne a szervezetünket károsítjuk, tehát fizikális károsodás, akár nagyon sokszor a göndörhajók általában kiegyenesítik a hajukat, az egyenes hajóak pedig általában göndörítik, szóval mindegyik egy drasztikus eljárás. Én magamról tudom azt elmondani, hogy én imádom, hogy göndör a hajam, és például amit most is készítünk, remélem te is elkészíted, az egyenes hajóaknak nem lesz göndör a hajuk, viszont nagyon-nagyon jól ápolja a hajat, pláne, hogy ilyen rozmarin teával készítjük, és a göndörhajóaknak pedig ilyen nagyon szépen begöndöríti. Egyébként kicsit ilyen zselé hatása is van, tehát haj nem fixáló, formázó, hajformázó, vagy ilyesmi hatása is van, úgyhogy most már elég sokat mondtam, a tea elkészült, úgyhogy mindjárt meg is mutatom, hogy mi lesz a következő fázis, mert így mutatom is a teát. Nem túl izgalmas, mindenki el tudja képzelni, ott van benne a rozmaring, én mindig ebbe csinálom ebbe az edénybe a teát, úgyhogy nem azért piszkos az edény, mert nem piszkos az edény, tehát nem azért sötét, mert piszkos, hanem azért, mert a teákból általában a tein kioldódik, és az pedig a falára lerakódik. Na, mindjárt folytatjuk a receptet. Szóval itt forra a teácskánk, amit gyorsan át fogok szűrni, és egyébként ez a folyamat ez nagyon gyors, csak hogy én így ennyi mindent beszélek közbe, ezért tart ennyi ideig, de ugye videókészítés közben általában az étel elkészítése mindig hosszabb folyamat. Átszűrtem a rozmaringot, így, ezt most ide leteszem, így, és akkor mehet bele a lemmag, ugye mondtam, hogy egész lemmagot használunk, nem szabad megőrölni. Itt van a kanalam, a mérce, hogy tudjam mondani, hogy hány evőkanál. Mert ez egy hivatalos evőkanál, egyébként 15 g, úgyhogy ez így Minél többet teszünk bele, annál sűrűbb lesz a főzetünk, úgyhogy amikor ez akkor lesz érdekes, most beleteszek még egyet, ez akkor lesz érdekes, amikor majd használni fogjuk. Én nem szeretem annyira nagyon, ha nagyon olyan sűrű, egy kicsit hígabbnak szeretem, tehát ez egyénileg ki kell majd tapasztalni, de az biztos, hogy nagyon-nagyon jó hatású, és én imádom, mert nagyon begöndöríti a hajamat, vagy kihozza a hajamból a göndörséget. Én 3 evőkanálat fogok belerakni, 3 evőkanállal fogok belerakni, és ebből a vízből fog elforni, mert meg fogjuk várni, míg ez is felfor, és aztán így lehet majd látni, majd mutatom, hogy így bezselésedik, így besűrűsödik, hát leginkább zselés lesz, és nagyon fontos lesz, hogy melegen szűrjük át, mert hogyha megvárjuk, míg kihűl, és akkor ilyen kézzel, pillanat, sajt zsákon át akarjuk így nyomkodni, akkor jön át rajta ez a zselés anyag, de az sokkal nehezebb, ez egy sokkal egyszerűbb, hogy a melegen fogjuk, átöntjük, akkor még sokkal kezelhetőbb, mint hidegen. Úgyhogy én azt javaslom, hogy így melegen átszűrjük, hogyha már jó a konzisztenciája, tehát a sűrűsége, az állaga, és akkor így meg fogjuk látni, hogy mennyire jó. Nyilván meg kell hagyni, hogy kihűljön, és ugyan nem szükséges, de eszenciális olajat bele lehet rakni, attól tartósabb lesz. Ugye a háziasszonyok, amikor pudingot csinálnak, körülbelül olyan állaga kezd lenni, ilyen, nem tudom ez mennyire adja vissza, még elég híg, de már azért kezd így zselésedni. A pudingre tudom hasonlítani, hogyha az készül. Még az jutott az eszembe, hogy megnéztem a jegyzeteimet, és a betegség is lehet a hajhullás hátterébe, ugye ezeket mindig ki kell vizsgálni.
Szóval a betegség is állhat a hajhullás hátterébe, és erről jutott eszembe, hogy van egy nagyon szuper kis hajpakolás, ami szintén ilyen hozzávalókból van, de egy komplett, ez a Barbara O'Neill-tól tanultam, ő egy szuper, hát 40 évesnek néz ki, de 90 nem tudom pár éves, úgyhogy őtőle nagyon sok okosságot tanulok, pillanat, és lényeg, hogy van egy nagyon jó kis recept, amit tőle tanultam, és hogyha szeretnétek, azt is megírhatnátok a komment szekcióba, hogy kéritek-e erről a videót, hogy milyen kis hajpakolást tudok. Egyébként nagyon-nagyon-nagyon jó hatásfokkal van, lehet, hogy ez rövid videó, lehet, hogy így kicsit hosszabb, mert mondjuk többet beszélek róla, de a lényeg az, hogy akkor így megcsinálom nektek ezt a videót. Közben ránézek a lemmagzselére, mert így fordogál, és közben egyébként megváltozik a lemmag, látszik rajta, hogy így megduzzad, meg így most már kezd szépen sűrűsödni. Ennek kell egy olyan 10 perc, míg ő így elengedi ezt a nyákos anyagot. Lehet látni. Így szépen lassan átöntjük. Így mutatom. Itt nem tudom mennyire látszik. Így már ahogy itt csorogát lehet látni, hogy eléggé lassan jön, és így hát most már elég jól lehet látni, hogy így hát gusztusosnak nem mondanám. Nem mondom, hogy mire hasonlít. De náthás időszakban biztos eszünkbe fog jutni, hogy mire hasonlít. Na, de a lényeg az, hogy ezt annyira, amennyire engedi, annyira fogjuk át. Már köt meg, vagy nem is tudom, hogy mondjam, hogy gyorsnak kell itt lenni. És már nem is enged anyagot ki. Hát ezt még gyakorlatilag, ha valaki akarja és kihűl, átnyomkodhatja, de nekem így is elég lesz a... Na most jó, bele esett egy darab. Na. Szóval ilyeneket el lehet követni, és teljesen simán, és akkor bele fogom rakni egy tégelybe, és mindjárt megmutatom, hogy milyen lett. Szóval lehet látni, hogy most már, ahogy így hűl, ilyen kocsonyás az egész. Ugye megpróbálok egyet így elcsípni. És akkor ez száraz hajra is. Itt van egy kis, szóval ilyen zselés. Itt van egy kis rozmarin rajtam. Egyébként eszméletlen jó bőrápoló is. Kézre, arcra nagyon-nagyon-nagyon puhává, sejmessé teszi a bőrt. Most azért is kenem be a kezemet, hogy lássátok, hogy nagyon-nagyon jó bőrápoló is, úgyhogy amikor ezt így elkészítem, akkor mindenhova is kenjük, tehát arcra is, bőrre, ahol szárazabb a bőr, vagy vízhiányosabb, mit tudom én, ilyen könyök, vagy térd, vagy lábra is nagyon jó, és már is így beszívta egyébként, mert hihetetlen jó, picit ragadós az érzés, de gyakorlatilag gyönyörű, szép, és nagyon puha lett a bőröm tőle. Úgyhogy én imádom ezt, és pillanat. Szóval ugye ide szűrtem át, tehát most ez nem annyira jó edény, de pont itt van a kamera mögött a széles szájú, vagy pedig ilyen pumpásba, amivel így pumpálni lehet, de nem fufuka pumpa, hanem így, ami krémet tud kipumpálni, olyanba kell belerakni, és akkor abból gyönyörűen kijön, és most meg is fogom csinálni, mert ugye azért van ez a sapi rajtam, hogy ugye remélem még nyírkos a hajam, és akkor én arra szeretem felrakni, de amúgy száraz hajra is fel lehet rakni, és akkor mindjárt meg is mutatom. Igen, nyírkos maradt, ugye? Hogy az én hajam az így néz ki, így vizesen, nyírkosan inkább. Ugye lehet látni, hogy van neki göndörsége,
és akkor megnézem, hogy ebből tudok-e annyit összeszedni. Nem valószínű. És akkor mindjárt megmutatom, nem tudom, hogy fogom a kamera előtt. Szóval ebből egy kicsit így kijönt az ember a kezére, itt van rajta, mint egy ilyen zselét, így szétpacsmagolom, és akkor így így szépen, mint a hajápolót, mert hát ez tulajdonképpen brutálisan az, és még a fejbőrt is, úgyhogy nyugodtan lehet ilyen kicsikéket, hát le kell vágni egy pici darabot róla, mert ugye ez egy ilyen zseléként jön el ki, és én imádom. A hajam is imádja. A hajvégeket nagyon fontos megcsinálni, azután a háttérben a falon a saját festésünk. Kárpival voltunk a Sipos Orsinál, akinél nagyon szuper kis képeket lehet festeni, és ilyen meditatív állapotból indulunk, és akkor így ugyan nem tudunk festeni, de mégis valami lett belőle, és nagyon kis jó lett, úgyhogy fel is tettük a falra, úgyhogy lehet látni, hogy szépen göndörödik a hajam, és nem csak göndörödik, hanem eszméletlen jó hatása van, tehát ugye érezni is, és mondom, a fejbőrt is jó alaposan én nagyon szeretem, és ezt még jobban szeretem, ha valaki más csinálja nekem, akkor még jobban át tudom adni az élvezetnek magamat. Nagyon fontos a hajvégeket is, mert ugye azok strapálódnak le a legjobban. Hát így néz ki. Semmilyen göndörítés ezen kívül nincs, tehát nincs dajjel vagy ilyesmi, alapvetően ilyen göndör a hajam. És ugye ez a lemmag zselé, ez nagyon szépen tesz érte, hogy ez jól látszódjon. Úgyhogy még ezeket a nagy tincseket megcsinálom. És akinek egyenes a haja, annak meg nem fog göndörödni, hanem szépen ápolni fogja. Mert már ezt többször kipróbálta, akinek ajánlottam, hogy akiknek. És hát nyilván az egyenesből nem lesz göndör, mert ez nem egy kémikália, hanem ez a lemmagnak a csodás kis hatóanyaga, és az egyenesből nem lesz göndör. Úgyhogy így. És akkor így ezeket a kis loknikat szépen. Aztán majd szépen megszárad, mert én nem szoktam hajszárítózni, így is óvom a hajamat. Úgyhogy ez a videó most erről szólt, a lemmag zseléről, hogyan készítünk lemmag zselét. Ha tetszett ez a videó, amiben a lemmag zselét készítettem el, és reméljük, hogy majd te is elfogod, akkor most én szeretnék kérni, hogy iratkozzál föl, légy szíves csatornára, és nyomd meg a pici csengőt, támogass kérlek a munkámat ennyivel, mert így ezáltal tudom, hogy tényleg van értelme annak, hogy csinálom, és így ugye ma már az algoritmusokat motiváljuk, és akkor, hogyha értékesnek találod a videókat, és szoktad nézni, akkor most így karácsonyra ajándékozz meg engem, légy szíves abban, hogy feliratkozol a csatornára. Ez neked is jó, mert gyorsan kapod meg a tartalmat, és nekem is, mert látom, hogy van értelme csinálni a videókat. Szívből teszem abszolút, csak néha az embernek elmegy a kitartása meg a lendülete, és akkor ez olyan motiváló tud lenni, hogy látom, hogy nézed a videókat, feliratkoztok, és most így karácsonyra szeretném ezt kérni, hogy a 70%-a nézőimnek nincs feliratkozva, tehát 30% van feliratkozva, és hogy ezt az arányt egy kicsit változtassuk meg mindkettőnk örömére. Úgyhogy köszönöm, Kriszti voltam, az életműszeres. Puszi!